boy I once was in my eyes. Nobody's gonna save my life. A pályázatunknak a célja az volt, hogy a fiatalokat még mozgassuk, hogy a fiatalokat kivegyük a számítógép elől, ugye a fiatalok nagyon sokat ülnek manapság a számítógép előtt, és azt szerettük volna, hogy a fiatalok barátkoznának, hogy a fiatalok összejönnének, és közösen hajtanánk végre egy akciót, amelynek az akciónak a lényege az az, hogy a fiatalok tesznek valamit Zentáért, tesznek valamit a folyójukért, tesznek valamit a Tiszáért. Szeretnénk ezzel az akcióval egy kicsit a Tiszára felhívni a figyelmet, szerettük volna, hogy a fiatalok részt vesznek a társadalmi szerepvállalásban. Nobody's gonna save my life. But tonight I'll cross the line. I used to know her when my house was sober. I could find lessons in life over and over. Is it really over?